Március végén streamen láthattátok, ahogy ezt a kis stúdió részt itt felújítottam magamnak, egyszerűen ugye felkerült ez a polc ide mögém, meg hát megépítettem az új asztalomat, és már akkor is mondtam, hogy ezt a biaktív állítható asztalt az állíthatóasztal.hu-tól kaptam tesztelésre, és hogy a következő néhány hónapban egy kicsit tesztelni fogom, alaposabban összeszedem róla a véleményemet, és majd ebből is lesz videó. Nos, ennek is eljött az ideje, úgyhogy a mai videóban bemutatom nektek ezt a biaktív állítható asztalt, és hogy mik az előnyei, hátrányai, meg úgy egy kicsit általánosságban is akarok beszélni arról, hogy egyáltalán amúgy minek állítható asztalt venni. Sziasztok, én Dani vagyok, vágjunk is bele! Nyilván az első pont mindig minden ilyen bútorral, asztallal kapcsolatban, amit fel szoktam hozni, az az összeszerelés. Ezt szándékosan akartam nektek így sallangok meg titkolózás nélkül élőadásban végig csinálni, és ezt láthattátok is, hogy amúgy nem volt vele olyan nagy problémám. Gyakorlatilag két részből áll ez az asztal igazából, tehát az asztalnak van egy magja, ami úgy igazán az asztal, ezek ugye a lábak benne a motorokkal, és aztán tartozik hozzá egy külön asztallap, amit mindenféle méretben és színben kérhetsz, meg amúgy a lábakat is. Van összesen ugye 3 szín az asztallapból, van dió, akác, és van egy ilyen teljesen ilyen natur fehérre festett, a lábakból pedig van fehér, szürke és fekete. Én a diót és a szürkét választottam, és a kisebb asztallapot, 138x70-eset, amiből amúgy van egy nagyobb is, a 160x80-as, csak nekem kicsit szűkebb a pincém, úgyhogy itt csökkentette volna a közlekedési helyemet, és az asztal vastagsága is választható amúgy 25 vagy 35 millis asztallappal. Az összeszereléshez elég jó instrukciót kaptam, van több nyelven, nyilván van egy magyar is, és ráadásul ugye digitálisan is megvan, tehát egy PDF-ben jobban bele tudtam zoomolni. Ezt korábban más asztaloknál problémáztam, hogy túl kicsire volt nyomtatva és nem láttam. Itt nem volt semmilyen gondom, annak ellenére, hogy amúgy bonyolultabbnak tűnik az összeszerelése, hiszen oké, megvan a két motorláb, azokat nem kell nagyon tovább bontanod, és nagyrészt egy ilyen IKEA-s szerelés, tehát hogy felszerelsz lábakat, amit tartja, meg egy sínt, amire az asztallap megy. Annyi, hogy ugye nem egy ilyen plug and play, tehát nem olyan, hogy csak összecsavarozod és már megy, hanem a kis vezérlő egységet be kell dugdosnod, meg felillesztened, meg mit tudom én. Viszont ez nem csak egy ilyen fölösleges körülményeskedés, hanem pont azért van így megoldva, hogy teljesen személyre szabhast, hogy hol legyen a vezérlő egység az asztalon, hogy bármilyen konfigurációban le tud, ahogy szeretnéd. Összességében az összeszerelésre azt tudom elmondani, hogy igazából még úgy is, hogy amúgy streameltem, közben magyaráztam, meg azért kicsit más kamera előtt, még így is csak 1 óra volt az összeszerelés, úgyhogy mondom, tehát ilyen IKEA-s bútor összeszerelésen kívül nekem nincsen semmi asztalos tapasztalatom, tudok használni fúrót, meg csavarbehajtót, aztán ennyi, szóval, hogy egyáltalán nem volt bonyolult, az instrukciók jól végigvezettek, úgyhogy erről ennyit tudok elmondani, hogy ebből nem valószínű, hogy bárkinek problémája lesz, viszont nézzük, hogy teljesített az asztal. Előre is szeretném leszögezni, hogy már korábban amúgy itt a csatornán láthattatok más ilyen állítható asztalteszt videót, és hát egy kicsit elkerülhetetlen, hogy a korábbi élményeimhez fogom mérni ezt a tesztet is, de hogy azért is el akartam ezt mondani, hogy nem ez az első tapasztalatom állítható asztallal, és használtam már ilyeneket, úgyhogy ennek tükrében fogok kicsit beszélni erről. Ennek az asztalnak a két legnagyobb nyers előnye az, bármilyen meglepő, a súlya és a motorok minősége. Nyilván amúgy összességében minden bútornál egy egész fontos szempont a súlya, és sokszor szoktunk arra gondolni, hogy a könnyebb az biztos jobb, de egy olyan rendszeresen igénybe vett bútornál, mint az asztal, én személyesen azt tapasztaltam, hogy ez inkább hátrány. Próbáltam elég sok gamer asztalt, ahol én is spórolásból ilyen könnyebbeket vettem, ami tök jónak tűnt, előnyösnek, mert könnyebb volt az összeszerelés, nem volt olyan nehéz mozgatni szerelés közben, szállítani is sokkal egyszerűbb volt, viszont aztán használat közben kiütközött, hogy egy könnyű asztal az szinte használhatatlan asztal. Tehát, hogy az nem oké, hogy megpróbálom közelebb húzni magam az asztalhoz, mert mondjuk elgurulok a gurulós székkel, és az asztal előbb borul vagy mozdul meg, mint hogy én közelebb menjek hozzá. Hogyha mondjuk rátámaszkodok az asztalra, akkor elkezd himbolyogni alattam. Ez nem jó élmény egy asztalnál, és ennél nagyobb stabilitás kell az ilyen bútorokhoz. Ehhez képest ez az asztal még úgy is, hogy én a kisebb méretű és vékonyabb asztallapot választottam, még így is egy olyan masszív súllyal rendelkezik, hogy azt nem igazán tudom kibillenteni, még akkor sem, hogyha például állóhelyzetben effektíven rákönyökölök, mint egy bárpultra, mert kb. Ilyen olyan magasságban van.
érzem azt, hogy ez stabilan ott marad, és nem mozdul el azért, mert használom. És aztán a másik nagy előny, amit mondtam, azok a motorok. Korábbi állítható asztaloknál, amit próbáltam, azok úgy néztek ki, hogy egy motor volt valahol így az asztallap alatt, és akkor az mindenféle áttéteken keresztül mozgatta a lábakon. Ezért kellett más asztaloknak olyan könnyűnek lennie, mert nem tudtak volna nagyobb súlyt rendesen megmozgatni. Ehhez képest ez az asztal két motorral rendelkezik a két lábában, hogy ugye meg tudja emelni ezt a súlyt, és ezt egyfelől iszonyú halkan, gyorsan és nagyon simán, tehát nem rángatózva emelgeti, hanem kb. Úgy érzed, mintha fokozatmentes lenne. Valójában nyilván a vezérlőgombokon látszik, hogy van fokozat, de hogy ez ilyen kevesebb, mint 2 mm, valahol 1 és 2 között van, ahogy ezt a kijelzőből látom. Ez gyakorlatilag azt jelenti, hogy ugye ergonómiailag teljesen pontosan a te méreteidre tudod beállítani 62 és 127 cm között. Ezek a számok lehet, hogy nem mondanak semmit, összességében, ahogy én láttam, ez nagyobb, mint az ilyen állítható asztaloknál lenni szokott a szórás. És attól sem kell aggódnod, hogyha esetleg állítás közben valami oda kerülne az asztal fölé vagy alá, amikor lefele jön, akkor azt össze fogja nyomni, hiszen van benne egy beépített ütközés érzékelő. Ez gyakorlatilag úgy működik, hogy figyeli, hogy milyen a súlya az asztalnak, vagyis inkább a súly változását, és hogyha nagyon hirtelen változik a rajta lévő súly, azt úgy érzékeli, hogy oda csípett valamit, és nem csak megállítja a mozgást, de kicsit vissza is tekeri. Ezt legjobban úgy tudom nektek demonstrálni, hogy valamit veszélyeztetnék, hogy ilyen bazin nagy erővel rákönyökölök az asztalra, miközben fölfele megy, és látszik, hogy megakad a mozgás, és visszatekerődik. Ráadásul, hogyha kicsit jobban beleásod magad a menübe az instrukciók alapján, konkrétan ennek az ütközés érzékelőnek az érzékenységét is lehet amúgy állítani. És ha már állítások, akkor amúgy a vezérlő egységben 4 különböző memóriahely is van, tehát 4 magasságot tudsz beállítani, amit 4 különböző számgombbal elő tudsz hívni. Nyilván egy felhasználóként ez azt jelenti, hogy mondjuk 2-t használsz rendszeresen, tehát van egy álló, meg van egy ülő pozíció, amit használsz, ezeket ugye beállítod a saját méretedre, de a 4 memória hely azt jelenti, hogy akár ketten is tudjátok használni ezt az asztalt, úgyhogy mind a kettőtöknek saját ergonómiai magasságot kap. Amit még érdemes elmondani az asztalról, az a teherbírása, ami kapaszkodj 125 kg. Szóval nem hiszem, hogy vannak olyan dolgok, amiket nem pakolhatnál fel erre az asztalra. Nyilván ez azt jelenti, hogy nem kell gyakorlatilag, hogyha hétköznapi ilyen használatra akarod, nem kell aggódnod, hogy milyen nehezek a monitorjaid, vagy a tévé, amit ráraksz és monitornak használsz, sőt, nyilvánvalóan a gépház, meg minden is ráfér az asztalra, ami időnként kell is emelések közben. Én nem az asztalon tartom amúgy a gépházat, ez egy másik kérdés, erre ki fogok térni, hogy ez miért így van. És az utolsó egész kicsi előnye az asztalnak, mert hát ne legyen rá szükség, az az 5 év garancia, ami azt jelenti, hogy nyilván amúgy a bútoroknál megszokhattál hosszabb élettartamú garanciákat, viszont azok többnyire csak fából vannak, ebben pedig van elektronika, de a lényeg az, hogy az 5 év garancia egy ilyen elektronikai kütyűre, az tök jó. Na de, egyik teszt sem normális, hogyha a hátrányairól nem beszélek, úgyhogy erre is térjünk ki. Az egyik legnagyobb hátránya ennek az asztalnak, és ami fel fog tűnni nektek, az az ára. Mert hogy ezért az asztalért a kisebb verzióért is 177 000 forintot kérnek el, hogyha pedig te a nagyobb és vastagabb asztalapot kéred, az pedig 195 000 forintba kerül, ami én is érzem, hogy ez elég sok, főleg ebben a mai gazdasági helyzetben. Viszont említettem már, hogy van tapasztalatom ilyen asztalokkal, mert elég sokszor vettem már magamnak különböző költözések meg átalakítások miatt, és én is úgy voltam vele, hogy oké, hát asztal, mi lehet a különbség, hogyha én az olcsóbbat veszem meg, mi értelme van a drágábbat. Nos, az első dolog, amin ezek a bútorgyártók spórolni fognak, az az anyaghasználat. Az anyaghasználat az pedig jellemzően azt jelenti, hogy valami sokkal könnyebb, vagy akár üresebb fadarabokból van az asztal, és sokkal rozogább és ilyen nyeglő lesz az asztal. Aminek szerintem a legnagyobb problémája az, hogyha annyira nyegle az asztal, hogy kényelmetlen használni az extra funkcióit, akkor nem fogod használni az extra funkcióit. Beszéltem már a másik állítható asztalról, amit teszteltem, az pont ilyen volt. Annyira könnyű volt az asztalap, annyira rozoga volt az egész, annyira könnyen bemozdult bármire, hogy egyszerűen nem volt kedvem állva használni, mert úgy még instabilabb lett az egész, úgyhogy ezért nem is használtam, szóval igazából tök fölösleges volt benne az a funkció. Hogyha te szeretnél tényleg egy jó asztalt kapni, ami kényelmes használni, és úgy van ott veled, hogy tudod terhelni, akkor sajnos annak magasabb lesz az ára.
A másik hátránya más asztalokhoz képest, főleg, hogyha mondjuk ilyen gamer, kifejezetten gamer vagy irodai asztalt keresel, az az, hogy ez teljes egészében kiegészítők nélkül érkezik. Legtöbb asztalnál, amik mondom ezekre a felhasználásokra vannak tervezve, fogsz találni kábelelvezetőt, vagy pohártartót, vagy fejhallgatótartót, vagy ilyesmit. Itt ezek nincsenek benne ebben az alapárban, viszont amúgy megvásárolhatók a boltban. Sőt, még azt is elmondták nekem, hogy ha valaki szeretne ilyen kábelvezetőt, és ezt jelzi megrendeléskor, akkor amúgy már az asztalapot úgy alakítják ki, hogy benne legyen, szóval, hogy legalább ilyen ezeket a nagy lyukakat felfúrni nem neked kell amúgy, de extra költsége van. Bár alapvetően az asztal nem jön extrákkal, ha csak úgy ezelőtt a videó előtt felmész a webshopjukba, most ezen videó kapcsán, hogyha a megjegyzésbe beírod, hogy én küldtelek, hogy a Bükidani videójától jöttél, akkor viszont fognak neked adni egy ilyen Cable Snake terméket. Tudjátok, ez az ilyen műanyag cső, ami így kinyitható, és bele tudod vezetni a kábeleket, és gyakorlatilag, amikor így függőlegesen vezeted a kábeleket le az asztalról, ez sokkal esztétikusabbá teszi. És a másik dolog, amit meg akarok említeni, az nem feltétlenül hátránya az asztalnak, csak inkább egy olyan dolog, amiben érdemes belegondolni, hogyha te állítható asztalt szeretnél, és erre felkészülni. Ez pedig az, hogy egy állítható asztalt ideális esetben úgy használsz, hogy néha ülve, néha állva, tehát rendszeresen állítod a két magassága között. Ez azt jelenti, hogy a gépednek, az összes perifériának ehhez alkalmazkodnia kell, ami elsősorban amúgy a kábelek hosszát jelenti, amiből nem mindig kapsz elég hosszút. Már említettem, hogy én a földön tárolom a gépházamat, ez azon nagyon egyszerű praktikusokból van, hogyha itt van mellettem az asztalon, akkor nem tudok jó hangot felvenni, mert túlságosan hangos és berezgeti az asztallapot. Ez sajnos egy ilyen tartalomgyártásnak egy ilyen velejárója, úgyhogy nekem muszáj a földön tárolnom a gépemet, és nagyon ki kellett sakkoznom a dolgokat, hogy amikor álló helyzetbe állítom, akkor ne rántódjanak le a monitorok, mert nem elég hosszú kábelek érkeztek hozzá. Szóval érdemes erre figyelni, hogy vagy legyenek elég hosszú kábelek, vagy készülj arra, hogy az asztalodon lesz a gépház is, vagy esetleg valami extra tartót kitalálni hozzá, mert ugye ilyenek is vannak, hogy az asztalrapra felfúrható ilyen külön tartó a gépháznak. Lényeg, hogy erre gondolj, hogy az asztal megemelkedik egy plusz 50-60 centivel, és hogy legyen ennyi rugalmasság a kábelekben. És oké. Ezek voltak erről a konkrét biaktív asztalról szóló észrevételeim, és ez az utolsó az már egy kicsit mindenre vonatkozott, de most egy olyan dologra szeretnék kitérni, ami végignéztem a múltkori videót, amit az állítható asztalról csináltam, és ott ezt eléggé kihagytam egy elég nagy témakört, vagyis hát annyira futólag érintettem, hogy igazából nem is lehetett észrevenni, és ez pedig az, hogy egyáltalán mi értelme van ezeknek az állítható asztaloknak. Már egészen a 60-as évektől kezdve elkezdték az orvosok kutatni, vagy hát megfigyelni azt, hogy ahogy egyre elterjedtebbek lettek az irodai ülő munkák, úgy kezdtek egyre jobban elterjedni a mindenféle ehhez köthető megbetegedések. Vérkeringési gondok, ízületi gondok, elhízás, ezzel együtt cukorbetegség és a többi. Nyilvánvaló felfedezés volt az, hogyha az emberek állnának munka közben, ezzel egy csomó minden kiszűrhető lenne. Viszont arra is rájöttek, hogy ez sem megoldás, hogyha valaki teljesen egy fix állóasztalra cseréli az ülőasztalát, hiszen az megint újabb kockázatokkal járhat, ízületi terhelés, stb. Kapcsán. Na és ezért jöttek létre az állítható asztalok, nyilván amikor a technológia már megfelelő volt ahhoz, hogy ezek elérhető áron kaphatóak legyenek, hiszen ezzel tudod váltogatni a testhelyzetedet az irodai munka közben is, amire tényleg elég nagy szükség van, hogyha szeretnéd hosszú távon az egészségedet hát így megőrizni. És azt hiszem nem lepődtök meg azon, hogyha elárulom, hogy amúgy én is nagyrészt teljesen ülőmunkát végzek, úgyhogy nekem ezért jó választás egy ilyen hibrid asztal, mert tényleg tudom állítgatni, meg hát elég könnyen a memóriagombokkal, tényleg egyetlen gombbal átáll az egész állóasztalra, miután mindent felszetapoltam a kábelekkel, és tudom állva folytatni a munkát, és hát a munkám, vagyis hát így a videógyártás, írás, vágás nagy része amúgy állva is végezhető. És nyilván, ami még fontos ebben a konkrét asztalban, hogy mondom a súlya, meg a motorok simasága miatt kényelmes is állva használni, emiatt tényleg használom is, mert tudom használni, könnyű használni, és nem zavar vagy akadályoz a munkában.
Nyilván, hogyha te most állítható asztal vásárlására adod a fejedet, akkor tényleg az azért fontos leszögezni, hogy az állás, az állva munkavégzés az nem olyan, hogy egyik pillanatról a másikra minden munkaidőt lecseréled állásra. Ez nyilván nem szerencsés, hanem apránként kell beiktatni, hogy a fele-fele legyen a végén az álló és ülő munkavégzés, vagy hát ahogy kényelmes. És nyilván az is hozzátartozik, hogy amikor elkezdesz egy állítható asztalt használni, akkor útközben fogsz rájönni arra, hogy van egy csomó minden dolog, ami hozzátartozik az álláshoz. Például az egyik ilyen, hogy mennyire kényelmes amúgy valamennyi időt állva tölteni, és hogy a padló meglepően kemény lesz, és amúgy épp erre vannak ezek az ilyen álláskönnyítő szőnyegek, egy ilyet is fogok majd tesztelni, és akkor elmondom, hogy mi a különbség, hogyha csak simán egy padló szőnyegen állok, mint most, vagy hogyha ezen az extra puhító szőnyegen. De a lényeg, hogyha titeket érdekel ez az állítható asztalokhoz kapcsoló, meg ugye az álló munkavégzéshez kapcsolódó kutatások, meg egészségügyi dolgok, akkor amúgy az állíthatóasztal.hu csinált egy ilyen PDF-et, amiben így összegyűjtöttek egy csomó fontos infót erről, ezt berakom a leírásba linkként. Szóval én összességében nagyon meg vagyok elégedve ezzel az asztallal, meg hát ugye az állítható asztalok koncepciójával úgy összességében, és bár, tehát ezt az előző videóban az álló gamingről beszéltem, ami igazából egy kicsit hülyeség, hiszen amúgy vannak kutatások, amik igazolják azt, hogy vannak olyan bizonyos koncentrációt, nagyobb koncentrációt és finom motorikát igénylő feladatok, amiket azért nem lehet állva végezni, vagyis hát hátrányt szenvednek, hogyha állva próbálod meg végezni őket. Nyilván a videójátékok is ebbe tartoznak bele, szóval nem azt mondom, hogy a gamingre vegyél állítható asztalt, viszont a mindenféle munka, vagy házi feladat, stb. Az sokkal jobb állva elvégezni, hogy utána a játékhoz való idő, amit üléssel töltesz, az már ne terheljen fölöslegesen, amikor amúgy is előtte is ültél. És még van amiben biztos vagyok, hogy ha eljutottál oda, hogy téged érdekel ez az asztal, akkor szeretnéd megnézni, kipróbálni ezt az asztalt, és szerencsére erre is van lehetőség. 3 budapesti coworking irodában vannak ilyen asztalok, a Kaptárban, a Baobabban és az Impact Hubban. Itt megnézhetitek az asztalokat, meg nyilván, hogyha az irodában részt vesztek és bementek, akkor konkrétan kipróbálhatjátok, hogy milyen rajta dolgozni, de mondjuk az állítható asztal.hu-nak is van egy mintaboltja a Baros utcában, ide is bemehettek, itt nyilván még az eladó személyzet is tud egyéb extra kérdéseitekre válaszolni, ehhez linket rakok a leírásba. Ti használtatok már ilyen állítható asztalt? Dolgoztatok, vagy játszottatok már állva? Írjátok meg kommentben, vagy beszélgessünk a Discord szerveren, ez linket találsz a leírásban. Mint mindig, most is sokat segít, hogyha lájkolsz, kommentelsz, feliratkozol és követsz mindenféle egyéb helyeken, TikTokon, Instán, Threads-en, stb. Várok titeket legközelebb is!